Az első magyar hadtest tehát elég szétzilált állapotba került, ami hát valóban nem volt nagy dicsőség, de hát nem egyedül menetelt a hadtest, hanem mögötte ott menetelt a harmadik hadtest is, Damjanics János vezérőrnagy vezetésével, és ráadásul itt volt még a főparancsnok is, Görgei Artúr vezérőrnagy. Görgei rábízta Damjanicsra, hogy szedje össze az első hadtest csapatait, és ő pedig személyesen a harmadik hadtesttel elindult, hogy kiköszörülje a Csorbát, és a hidat elfoglalja, illetve Tápia birtokába kerüljön. Tüzérséget úgy hallom már szét is bontakoztatta, és lőtte a híd előterét, de hát a lövés kicsit hosszúra sikerült, pedig a magyar tüzérek igen jól lőttek, ezt a krónikák feljegyezték. Gyalogos csapat nem volt ebben az időszakban, ők általában nem álltak be vonalba, hanem kötetlenül harcoltak, főleg ilyen erdős, hegyes, vizes, átszegdelt területen, ahol nem lehetett feltétlenül fölsorakozni szép nagy zárt kötelékekben. Általában az osztrákok oldaláról tiroliak voltak, hegyi emberek, akik voltak szokva a nehézségekhez. És ne állj be zétény mögé, mert nem látsz semmit. Tessék, nézd! Ott mindjárt harcolnak azok a becsárok. Eltelenik az ellenség. Most mondják. Kapjon el a többieket! Ne lépj már az öcsémre. Ide közben lesz a kalapja. Tessék. Pedig ez mindig jobb volt. Igazi. De végül is megértem. Valószínűleg mindig is úgy volt, hogy oda-vissza löközték. Nem, akkor az a zétény. Túl erő lett, hogy igen, visszatál. Víz! Szorogunk a víz! Kihéreték kapott olyan valamit egy kicsit. Tudod harcolni. Fehér meg az ellenség. Nem így van. Hányszor? Tiszti. Tiszti.
Az egyenkék meg a... Nem, magyar. Nézd, vissza. Neked is. Sokat jönnek, de Jó, hogy még a fehéreket még. Előbb itt voltak. Igen, ezek nehéz. És maradt hány betyár? Visszajöttek ide. Igen. Lehet, hogy most nem csinálom. Vagy valahol itt, vagy a betyárok között kiálltak. Csak nem ismeritek már meg. Lehet, hogy